szeretnék egy utazást ajánlani mindenkinek, hogy felmenjünk a magaslatokba, és lemenjünk azon mélységekbe, ahol szerintem az íjból kilőtt nyílvessző is csak akkor tud a legmesszebbre repülni, hogyha azt a lehető legmélyebbre húzod, és tudja, hogy mitől indul, és hogy merre tud irányt adni, annak az energiája az attól függ, hogy mennyire vagyunk képesek önmagunkba szállni, és olyan területeket is érinteni ezzel kapcsolatban, melyek más alkalommal adott esetben nem felvállalhatók. Én hiszem, hogy a templomban nagyon jól szól, és a Jóisten templomban maga a természet. Amikor én például ezt a Bach prelúdiumot, akit mindenki ismer, mert Bach Uno Ave Mariaként mindenki ismeri, de magának ez az alapja, ez valami csodálatosan tud szólni egy olyan környezetbe, ahol csend van, és hogyha behunjátok a szeméteket, és olyan természeti tájba gondolkoztok, ahol csak ti vagytok ember, és csak a természet van úgy hatalmas, több száz kilométernyi körzetben, hogy csak te vagy az az élő ember, ami valami szépet még esetleg hozzá tud tenni hatalmas kérdőjellel, akkor mindenféleképpen Bachhoz nyúlnék, mert ő az egyházon belül alkotott, és igen, ő az a típusú úriember volt, aki hitt abba, hogy a lelket meg lehet zenével is váltani. És akkor kezdjük a mai utazásunkat egy Bach prelúdiummal. saját előadásaimban, amikor van alkalma nem csak templomban játszani, hanem én nagyon szeretek játszani, mert szerintem ezek az alkotásokat hazatérnek, hanem hangversenyteremben is úgy kibillenteni a közönséget abból a megszokott, berögzött világából, és a teret átalakítani ilyen természetszerűvé, amennyire csak lehet. Mert itt az emberek megtalálják a beszédbe, a prédikációban mindazt, ami bennük is van, szóval a lelkükben megszólal az a hang, csak lehet, hogy nem tudják úgy megfogalmazni, mint ahogy a szószéken az az ember, aki egy egész életet rátesz arra, hogy tanítson és esetleg gyógyítson, az ezekbe a hangversenytermekbe, steril környezetbe kerülnek. És jönnek az előadók, és nagyon sok mindenki megtapsolja őket, játszik valamit, beüvegesednek a szemek, nem mond semmi olyan dolgot, ami még mélyebbre tudná
ásni azt a gondolatot, mely zenébe fogan, és én hiszem azt, hogy mint a prédikáció a zenébe is megvan az a dolog, hogy akkor hat igazán a legjobban, hogy amikor kimegy az ember a templomajtón, vagy a hangversenyadó, és még este is ezen gondolkodik. Amikor ezek az alkotások megszülettek, akkor ezek az emberek imádkoztak. Ugyanúgy felkeltek, mint én vagy ti, megitták a reggeli kávét, és leültek a hangszerhez, egy olyan valamihez, amihez ők a legjobban értettek. Az íróköltők tollat ragadtak, a festők ecsetet ragadtak, és még a festészet a teret díszíti, a templom a lelket gyógyítja, szerintem a zene pedig mind a kettőt ötvözve ezt még mélyebbé tudja tenni. És van egy úriember, egy intermezzo, ez egy közjáték, de nem akarom közjátékként játszani, hanem szintén induljunk el most gondolatban, elmondom az ívet, hogy én hogyan építettem fel a koncertet. Mi egy istentiszteletről vagyunk, hogy haladjunk ki a vártemplomból, menjünk ki a természetbe, utazunk a természetbe, és a temetőnél állunk meg, mert ugyebár a halottak napján én nem a szomorúságot akarnám látni az emberek arcán. Természetesen elejtünk könnyeket, hanem inkább azt az öröm, hogy itt vagyunk és tehetünk valami szépet, és ennek a gondolatisága, ahogy a kilincsre rátesszük a kezünket, ebben az intermedzóban szerintem rajta van, hogy az utazásunkat el tudjuk kezdeni, és az zene legyen az a dolog, amely ezt nekünk még jobban lehetővé teszi. Az ember hatalmas... Köszönöm. Az a történet, amit fel akarok venni, én köszönöm, hogy megtiszteltek a tapssal. De játszunk egy másik történetet ezzel. Tapsoljunk a végén, hogyha lélekből történik ez, hogy az utazást ne törjük meg, és hogyha tényleg úgy érzitek, hogy az egész, mert én szeretnék egy mesét is mondani ezekhez a darabokhoz, amelyeket mondjuk gyerekkorban is tanultunk. Mennyire érdekes volt
mert itt volt említve rengeteg minden, és én hiszem, hogy a történelem és az élet nem más, mint átmeneti állapotoknak összessége, máshogy mondom, de ugyanazt. És az emberek, akik ide bejönnek, ezek ugyanazokkal a problémákat látják és küzdenek ellene, mint ezelőtt 500 évvel ezek a reformátorok. Mert hogy csak a díszlet változik körülöttünk, az alapproblémák mindig ugyanazok, és nekünk az intelligenciánkkal, és ebben az több mint 1000 évvel csontjaikba kell valahogy úgy sáfárkodjunk, hogy a jó irányba tudjuk terelni a világot. Szerintem az egyik legcsodálatosabb teremtménye a Jóistennek nem mi vagyunk, hanem azok az állatvilágban és természetvilágban levő lények és csodák, amelyek abszolút őszintén tudnak reagálni dolgokra. Mert azért valljuk be, mi is esendők vagyunk. De viszont mondjuk azok az egyszerű gondolkodású kis növények, mert szerintem azok is, ahogy tornyosulnak és a fényfele haladnak, és azok a kis állatkák is, mondjuk a pillangó is, mely annyira örül az életének, és tudja, hogy nagyon kevés van neki, és a lehető legtöbbet próbálja magának és a családja részére összehozni. Én most ezzel kapcsolatban szeretnék egy olyan zongoraművet játszani, melynek a címe Pillangó. És akkor valahogy kiléptünk a templomajtón, és találkozunk azokkal az üzenőkkel, és azokkal a természetbeli orvosokkal, amelyekre, hogyha rácsodálkozunk és próbálunk elgondolkozni, hogy mennyire egyszerű néha a problémáknak a megoldás, és mi gondoljuk túl az egészet, akkor ez a gondolat viszont ebben a zenében nagyon meg tud foganasolni. Rácsodálkozunk. Igen, nyugodtan, igen. De hogyha kitör, én ennek nagyon örülök. Akkor ilyenkor megállok, semmi gond.
A történet, amikor haladunk a természetbe, és igazából merítkezünk a természetbe, mert amikor imádkozol, akkor ugyebár felállva vagyunk. Amikor valakivel a családban probléma van, akkor leülünk az ágy mellé, vagy mellé ülünk az ágy mellé. És mikor a legnagyobb probléma történik az életünkben, azt mondjuk, hogy féltédre ereszkedünk a Jóisten előtt, és várjuk azt a pillanatot, hogy megérkezzen a halál. És amikor már megérkezett, akkor mások mondanak állva, imádva sírjainknál, és mi már fekszünk. Viszont ezek a ciklikusságok a zenében is ott vannak, és én hiszem, hogy nincsen könnyű zene, nincs klasszikus zene, csak egyetlen egy mérték van, jó zene és rossz zene. Mint ahogy egyetlen egy mérték van, jó emberek és rossz emberek. Nekünk az a célunk, hogy a rosszabbakat, vagy azok, akik az útjukat keresik, őket a helyes irányba tudjuk terelni. És néha például az általános igazság, hogy nappal a nap van fent, és éjszaka a hold van fent, az egy olyan garancia, mint ahogy a Bibliában is egy csomó mindent olvasunk, hogy azok örökérvényen mozdíthatatlan tudások, és erre kell az egész életünket, hogy ráépítsük, az én meglátásom szerint. És ezért hoztam egy olyan zeneművet, ami könnyű zenei világban van, mert én hiszem azt, hogy van átjárhatóság a jó és a rossz ajtaján, és ez egy jó zene. És akkor, hogyha jó zene, mi jó helyen vagyunk, és a templom tisztes falai közt ezek is szépen fognak szólni, biztos, hogy meg fogjátok ismerni, de az utazásunk lehet, hogy elérkezett gondolatba egy olyanhoz, hogy közeledik az este, és megpillantjuk a holdat, és esetleg a hold folyóját is meglátjuk, egy patak vagy valamiben. És amikor keressük az elődjeinknek az üzenetét magunkba, mert ahogy egy prédikáció átalakul mindenkibe külön-külön, és lehet, hogy ezen a programon itt bent tud változtatni,
akkor meg kell keressük azt a belső vezérvonalat, mellyel az életünket kaptuk, és igazából tartalommal akarjuk feltölteni. Az említett például Guinness rekordoknak nem öncélú vállalkozásként kell tekinteni, azok egy nagyobb célt akarnak szolgálni. Én szeretnék Nagyváradon egy zenetörténeti múzeumot létrehozni, de úgy, hogy olyan határokon tudjak átmenni, mely jelen pillanat vagy közigazgatásilag, vagy politikailag olyan erősek, hogy ez a rossz szóösszetétel, hogy párcai magyar, ezen a burkon át tudjon vetni. De mindenkinek meg kell találni a saját útját, és ehhez viszont megint van egy nagyon jó zene, hogy megint mindenki ismer, ez a My Way. És ajánlom mindenkinek a figyelmébe, hogy keresse meg, hogy mi az az ő személyes útja, amivel a közösségét lehet tenni. 2 nappal ezelőtt Budapesten kérdezték, hogy mi az én árszkóéptikám. Mondom, én rengeteg idézet mögé el tudok bújni igazából, mert mindegyiket hiszem és vallom. De mondjuk Istenben bízni, emberben remélni és a közösségért tenni, ez szerintem mindenkinek pár szó. De ezeknek az ereje ebbe a szóösszetételbe máshogy kell lecsengjen. Valahogy ezt akarom ezzel a zeneművel, mert volt este gondolatban, akkor mielőtt lefekszünk és a párnára tesszük a fejünket gondolatba ebbe az utazásba, milyen lehet, hogy mondjuk számot tegyük, és az utunkat keressük.
fegyverekkel kell meggyőzni egymást, nem csetepatékkal, nem golyókkal, nem más dolgokkal, mely ezt a bolond világot valahogy, nem tudom, beteg a világ, több orvosra van szükség, és ezt mindegyikünk érzi. Régebben ezt intelligensen megoldották, és erre hozok egy jó zenei példát, amikor Handel Vivaldival találkozott Londonba, és akkor a főóriságok természetesen abban az időben is voltak, akik ráhatással voltak a világ alakulására, amit nekünk most már a történelmi könyvek jegyeznek, és volt, amikor a zenészeknek, az egyházi zenészeknek, a világi zenészeknek volt olyan hatalma a lelki világon, hogy rá tudott hatni fizikai történések megakadályozására, háborúkra. Ez az 1700-as, 600-as években, 800-asban főleg ott volt, és most hozok egy olyan példát, amikor egy vehemens Handel találkozik egy szintén temperamentumos Vivaldival, és párbajra mennek a királyok előtt, két csembalóval egymáshoz helyezve, amelynek valami teljesen más volt a kimenetele, ők csak olyan díszbárzongoristáknak voltak odatéve, de ők látták ennek a dolognak a nagyszerűségét, hogy tudunk valamit változtatni. És az volt a történet, hogy Handel mindig játszott valami nagyon erős zenét, és Vivaldi ugyanaztat lemásolta egy kis tónussal halkabban. Vagy éppen ő hozott fel egy dallamot erővel, és érezte a partner, hogy ugyanúgy kell viszonyuljon, mert megvolt az a párbeszéd köztük, hogy vissza kell lépni intelligensen, és nem fokozni a hangulatot, hanem temperálni a hangulatot. És a következő Handel Passacaglia ezt az intelligens megoldást akarja, a zenében ott van azért az a tüzesség, mert fogjátok hallani, de azért, hogy mértékkel tüzet tartani, ezek a nagy embereknek volt, és a nagy szellemi gondolkodásoknak volt az előnye. Nagy emberek nagy dolgokról, és nagy cselekményeket akarnak változtatni, középszerű emberek középszerűk, és kis emberek soha nem fogják ezeket megérteni. És hiszem azt, hogy ebben a templomban most nagy és zseniális emberek vannak, akik mikor kilépnek, hatalmas dolgokra tudnak ráhatással lenni, úgy, hogy az eszüket és a lelküket egyáltalán oda teszik ehhez a történethez 100%-osan, és bármit is hoz az élet nekik, ugyanúgy, mint nekem, nektek is, tudják temperálni a közösséget, és akkor éppen ez történik, és vissza tudnak folytani olyan dolgokat, melyek megállíthatatlan kataklizmává is tudnak alakulni.
ez a Passacale rengeteg könnyűzenőalkotásnak a nyelvtani összegzőjét tartalmazza. Mindegyik olyan blues, olyan rock, stb. Bármilyen is érdekes, hogyha én lebontanám, és ebből egy másfajta előadás lenne, rengeteg minden ott van. Azok az emberek ezeken a dolgokon átsiklottak, most amelyek teljes zenei parádok vannak erre a dolgokra felépítve, lám, hogy mennyire gazdag gondolkodás volt régebben, és mennyire szűkül a gondolkodás, a horizontok változnak. Ez olyan dolog, mintha tegnap történt volna, és erre hoztam egy olyan érdekes kis átdolgozást, mint a yesterday, a tegnap. Mindenki felismerte, szerintem ez egy Beatles dal volt. Kevesen tudják, hogy amúgy John Lennon egy nagyon vallásos ember volt. És ugyanúgy, ahogy a szószékről is volt, hogy legyetek azok az emberek, mikor kimentek, én is azt mondom másképp, ti is másképp mondjátok. Ő is megtalálta azt a célközönséget, hogy tudta temperálni azt a közönséget, amely az ő hatására lépett be a templomba. Az ő hatására lépett be a jó útra, és a zenének megvan az az ereje, hogy akár meg is könnyezik. Mert az embernek, hogyha vannak gondolatai, amivel tud azonosulni, és lám, mint a szószéken is, nagyon sokszor én is érzem, hogy jaj, de jól megmondta, és ezt én is meg tudnám így fogalmazni, de ő mondja ki helyettem. És azért kap garanciát, amit én gondolok, mert én nem mondtam ki, én el tudok bújni azért a pajzs mögé, hogy nem mondom ki, várom a visszaigazolást, hogy helyese az a dolog, amiben gondolkodok. És az életben vannak ilyen pillanatok, amikor fel kell vállalják egyesek, hogy kimondják helyettük, és ezzel teremt egy alfát és omegát a történethez, hogy megadja a B-pontokat, megadja azt a 4 sávos autópályát, 8 sávos autópályát, ami haladunk mindannyian egyszerre, mert nincs olyan, hogy mindenki külön utakon jár.
A legnagyobb probléma az én felfogásomban ezzel a Covid őrültséggel, és ez kicsi zárójel, tudom nem templomba való, de ez a másik oldala, hogy szét akarták kapcsolni ezt ezzel. Őket 25 centi zavarja mindig, hogy az emberek ne közösségekbe tömörüljenek, ne közös elveket próbáljanak vallani, és az értelmeit az érzésével ne tudja párosítani. Majd ők megmondják helyetted, hogy mi a jó. Szóval mi túléltük, ugyebár, mert volt most 56, biztos itt is volt megemlékezés. Nagyon jó, akkor kicsit mielőtt belemegyek egy másik dallamba, rá kell vezetni. 56-nál, amikor most voltam pont múlt hét vasárnap Gyergyó Szent Miklósban, a katolikus templomba, nagyon érdekes gondolattal kezdve, mindenki nézett nagyot. Mi túléltük Trianont. Én nem, de a nagyszülők igen. Túléltük a fasizmust, túléltük a kommunizmust, és a mai kornak a legnagyobb problémája és feladata ránk hárulva, túl kell a liberalizmust is éljük. Mert a legnagyobb probléma, amely beszivárog, ez. És ezzel ellen rengeteg módon tudunk tenni, és mondják, hogy itt vagyok Székelyföldön, és nagyon szeretek itt lenni, és Sepsiszentgyörgyön, az Ákosi Művelődés Központnál kb. 5 éve van egy ilyen nagyon baráti együttműködésünk, hogy koncertezünk, meghívnak, hogy ezt a gondolatot most üljünk le valakinek az ágya mellé, és egy székely keserves, egy Kodály Zoltán, ahogy jött ide, és a fonográfra felmondták neki ebből, hogy Siras édesanyám, míg előtted járok. Ez egy kicsi legyen mementó, ami lesz majd halottak napján, de még ne térdeljünk le, mert még nem jött el az idő, de lehet valakinek a kezét fogva, és ezt dúdolva, és kapni és adni ezt a flow-t, ami történik, ezt meg kell értsük mindannyian, hogy nekünk véges időnk van itt ezen a földön. Én láttam nagytatámnak az utolsó leheletit, és ezt mindenhol megmutatom, mert én ebben nagyon-nagyon hiszek, nagyszüleim gyűrűi mindig itt vannak nálam. Nagymamának és nagytatámnak is. Anyukám sírt a másik szobában, amikor nagytatám elhunyt, és ott értette meg a másodpercnek az erejét. És én rengeteg minden, amiben kerestem az utamat, ott került helyére. Amikor tudsz vele beszélni délután, és az utolsó leheletével is még üzen neked valamit, rengeteg minden volt a fejébe, egy lélegzés, pár másodperc szünet, még egy lélegzés, és nézitek egymás szemét, és egy utolsó lélegzés, mint a filmen, amikor utána a lélek, mint hogyha kihult volna belőle. És folyamatosan mattul a szeme, és téged néz. És akkor is akar mondani valamit, mint ez a darab. Azt mondják, hogy hangszerrel nem lehet beszélni, pedig ez egy fekete-fehér ABC előttem, és a rengeteg színskála van benne, és rengeteg mondani való van egy hangszernek, hogyha azt a legfelelőbb sorrendben, mint a szavakat. Szavakkal lehet felemelni embereket, és szavakkal lehet önbizalmakat a mélybe taszítani. A
a megfelelő sorrendbe kell használni ezeket, és a szónak ereje van, és lehet rossz is. De én azt javaslom, inkább a jó fele használjuk. Zongoránál Liszt Ferenc egyik nagyobb barátja, az Chopin volt, és őt tartják a zongora poétájának, és én most hoztam 2 alkotást, és ennek a mederbe utazását, meg gondolatban haladunk a természetbe, hívjatok valakit oda magatok mellé, akik már nincsenek mellettetek. Vagy olyan barátot, akit elvesztettetek, vagy családtagot, akit szeretnétek látni. És nagyjából ez a 2 zongoramű, mert nem akarok majd megszakítani beszéddel, egymást követve, ezt a lelki állapotot hozza, és egy az egybe beszéljetek velük. Én rengeteg álmom van úgy, hogy például egy tisztáson vagyok, ott van egy zongora, ez ilyen szakmai ártalom, értitek? És vagy a nagyszüleim van oda, jön mellém, és beszélgetünk és játszok, vagy épp azok a zeneszerzők, ezt tudom, hogy ez pukinak hangzik, vagyok azok a zeneszerzők, akiknek épp az alkotásai vagyok, és mint hogyha üzenjek, hogy akarnák ezt a darabot, hogy megszólaljon. És ezt beszéltem nálamnál idősebbeknél és nálamnál híresebb előadókkal, és mondják, hogy nekik is vannak ilyen pillanataik. Szóval érdekes, de hozzatok most magatokkal valakit, akik nincsenek itt, mert kellenek. Mert kellenek a gáton, és ők erősítenek minket.
És van, megint Bachhoz nyúlunk, a Bachert megint mindenki ismeri, és átvezetőnek, így a záró szekciónál, amikor közeledünk vissza a település fele, és látszódnak a keresztek, én szeretnék egy Bach ertel játszani. Ez meg az én átiratom erről a darabról, ez egy zenekari suite. Egyszerű lesz, de nagyszerű. Remélem. És mennyire érdekes, mikor belépünk a temető ajtón, és arra gondolunk, hogy minden, amik mink vagyunk, all by myself, az részlegében nem feltétlen csak mink vagyunk. Az egy hozzáadott érték ahhoz, amit kaptunk az elődjeinktől. Akik ők is kaptak az elődjeinktől, ők is kaptak az elődjeinktől. Szóval mi hatványozottan azok vagyunk, akik a felmenőink és azok az emberek kölcsönhatásban lépve más emberekkel valami életesszenciát genetikailag, szellemileg és a Jóistentől kapottan tovább éltet bennünk, mert szerintem az emberi agy, mint ahogy minden más is, ellenkezik a rossz irányt, ellenkezik a negatív irányt. És most nyugodtan lehet egy tesztet próbálni, ne gondoljatok egy elefántra. Ugye, hogy gondoltatok egy elefántra? Vagy ne gondoljatok egy egérre. A tagadás, az nem fogja fel az agy. Ő akarja azt a dolgot. Akkor akarjuk a jó dolgot is, és hoztam erre egy nagyon szép dolgot, ami egy komoly zenealkotás ihletet, általában könnyű zenei világban, a jó világban is alkalmazzák, ez egy all by myself, és akkor valahogy így nyissuk ki, hogy minden, ami mi vagyunk, igazából egy kapott dolog, és minden, amik mink leszünk, azok majd tovább élnek azokban, akiket felnevelünk, meg akikkel kölcsönhatásba lépünk.
És eljutunk oda, hogy mindig az a kérdés, hogy mi a kód, mi a megfejtés. A legnagyobb megfejtő kulcs az ott van a Bibliában. Egymás között is meg tudunk fejteni dolgokat. Én hiszem azt, hogy tényleg jó zene és rossz zene is van, és az a film, mely az igazságot keresi, mondjuk a Da Vinci Kód, ez egy nagyon jó bezárása a történetek. Amikor legelsőként katolikus templomban játszottam ilyesmit, azt hittem, hogy a plébános úr a keresztel fejbe fog vágni, mert az ott ilyen minden. De viszont meg tudtuk azt a dolgot beszélni, hogy a kód igazából a Jóisten, bármit is csinálunk. És hogyha a tőle kapott szeretettel igazodunk ahhoz a világhoz, és akarjuk visszabillenteni a jó fele, mindenki amennyire tud. Nem kell itt herkulesi erőket beletenni, mindig egy kicsi is, mert köddel kell összekötni a homokszemcséket, és meg tudjuk közösen építeni az oszlopot. Én ebbe hiszek, mert az oszlopra és minden, ami stabil, arra lehet építkezni, és mi is, amiben élünk, mások építették nekünk ezt a dolgot meg. Miért vagyunk buták, és ezt lehet leverni, és engedünk olyan eszméknek, amelynek kicsi az IQ-ja, 0 EQ-val rendelkezik. Nem le kell nézni azokat az embereket. Nem is szabad őket marginalizálni az én szempontomból. Tanítani kell, orvosolni a problémát, mert mindennek elfelejtődik ebbe a világban, hogy mi volt a magva, amitől kitört az a dolog. Mitől leszünk olyanok, akivé válunk, és az a közösség mitől vészett el? Mert az alapvető gondolattól elvésznek az emberek, valakik úton maradnak, valakik nem maradnak úton. És például az együttlétüket ezzel a zongora darabbal, átirattal gondoltam, hogy zárjuk, és utána énekelhetjük majd az utolsó templomi énekünket, ugye? Hogy mindenki gondolkozzon el azon, hogy mi a személyes kódja. Azon felül, hogy jár templomba, és hívjatok embereket templomba, mert szerintem ahhoz képest, hogy vasárnap van, kevesen vagytok. És mindenhol kevesen vannak. Legyünk többen. Mert akik azt mondják, persze, gyere ide. Mert itt kapsz olyan dolgot, gondolatokat, amelyekre este tudsz gondolni. És a fiatalokat nehéz megfogni, azt én tudom, de azokat viszont ti tudjátok megfogni egymás közt. Nem az idősek, mert ő azt támadásnak veszi. Legyenek olyan fiatalok is ezen a barikádon, melyen ott kell állni, és azt jó dolognak a zászlaját kell vinni előre, hogy kell növekedjünk, mert meg kell találja mindenki azt, ami az ő személyes kódja, és annak a kulcs megfejtése lehet, hogy nem is nála van, hanem a közösség szeretetében, az igaz gondolatokban, és visszatérünk arra, amivel kezdtem, hogy Istenben bízni, emberben remélni, és a közösségért tenni.
Köszönöm.